Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Ákos vagyok, és most 1 óra vicc következik, vicces állatságokból. Mindenkinek jó szórakozást kívánok. Ül a nyuszi az erdőben, és egy hatalmas reszelővel élesíti a körmeit. Arra megy a róka. Mondd csak, hát mit csinálsz, nyuszi? Hegyezem a körmöm, ha ide jön az oroszlán, akkor széttépem. A róka úgy megijed a harcias nyúltól, hogy beveti magát a sűrűbe. Jön a farkas. Mit csinálsz, nyuszi? Hegyezem a körmöm, hogy ha ide jön az oroszlán, akkor széttépem. Megvadult ez a nyúl, kiáltja a farkas, és usgyi be az erdőbe. Arra megy a medve. Mit csinálsz, nyuszi? Hegyezem a körmöm, ha ide jön az oroszlán, széttépem. Ilyetten siet a medve, ám hatalmas horkanással feltűnik az oroszlán. Mit csinálsz, nyuszi? Kérdi tőle. Manikűrözök, és közben butaságokat fecsegek. A nyuszika ül a barlang előtt, és elmélyülten irkál egy füzetbe. Arra megy a róka. Mit írsz, nyuszika? A diplomamunkámat. És miről szól? Hát, hogy hogyan lehet a rókát könnyen, gyorsan megenni. Na ne hülyéskedj velem, úgysem hiszem el. Na gyere be a barlangba, majd elmagyarázom. A róka kíváncsian követi a nyuszit, majd bentről kisvártatva Csete Pati zajai hallatszanak. Pár perc múlva kijön a nyuszika, és folytatja az írást. Meglátja a farkas. Szia, nyuszika, mit írsz? A diplomamunkámat. És mi a címe? Hogy hogyan lehet a farkast könnyen, gyorsan megenni. Na ne szórakozz velem, hát én ezt nem hiszem el. Na, akkor gyere be a barlangba, elmagyarázom. Bemennek hamarosan újra Csete Pati zaja hallatszik ki, majd pár perc múlva kijön a nyuszika, és folytatja az írást. Kisvártatva kijön utána az oroszlán. Látod, nyuszi pajtás, nem azt számít, hogy miről írsz a diplomamunkádban, hanem hogy ki a konzulensed. A kis hernyó megkérdezi a mamájától. Anya, lejöttem a fáról, most már én is ember vagyok. A kis kígyó megkérdezi a mamájától. Anyó, én mérges kígyó vagyok? Igen, fiacskám. Baj, mert az előbb beleharaptam a nyelvembe. A madarak arról beszélgetnek, hogy ki mit szeretne lenni. Én lökhajtásos repülő, mondja a sas, mert akkor magasabbra tudnék repülni, mint a papám. Én meg versenyúszó, mondja a sirály, mert szeretem a vizet, és akkor tovább benne maradhatnék. A szürke kis feréb hallgat egy darabig, majd szerényen azt mondja, én csak labdaszedő szeretnék lenni a lovas póló meccseken. A kis nyuszi zokog az erdőben, arra megy a medve. Miért sírsz, kis nyúl? Mert megerőszakoltak. Hol? A folyóparton. Mikor? Tegnap előtt, meg tegnap. Pityereg a nyúl. És most megint oda megyek. Röpül a sas a magasban, döjfösen, kevélyen, mögötte a kis szürke veréb, félve kérdezi tőle. Hová repülsz, sas? De a sas válaszra sem méltatja a jelentéktelen kis senkit, gyorsan, öntudatosan repül tovább. A kis veréb újra megkérdezi. Mondd csak, hát hová repülsz, te sas? Válasz nincs, csak a maga biztos, gyors repülés, és a veréb újra rákérdez félénken. Mondd csak, hát hová repülsz, sas? Mire a sas fölényesen. Tudja a franc! A nyuszi részegen ballag hazafelé az italtól elámosodik, eldől egy árnyas fa alatt, és mély álomba zuhan, arra megy 2 farkas. Megörvendenek a váratlan zsákmánynak, de mert mindkettő magának akarja, összemarakodnak rajta.
Úgy megtépázzák egymást, hogy végül ájultan nyúlnak el a földön. Fölébred a nyuszi, megpillantja a két élettelen farkast, megrázza a fejét. Nem szabad piálnom, ha iszom, úgy látszik, garázda leszek. Két sündisznó találkozik, az egyiknek be van pólyálva a lába. Hát veled meg mi történt? Hát egy kis baleset, véletlenül megvakartam a hátam. A kis nyuszi találkozik az összvérrel. Én vagyok a nyuszi, hát te ki vagy? Én az összvér vagyok. És az micsoda? Hát apám ló volt, anyám meg szamár. Megy tovább a nyuszi, találkozik a farkas kutyával. Én vagyok a nyuszi, hát te ki vagy? Én vagyok a farkas kutya. Hát az meg micsoda? Hát apám farkas volt, anyám meg kutya. Megy megint tovább, és zümmögés hall a feje fölött. Én vagyok a nyuszi, hát te meg ki vagy? Én vagyok a lódarás. A nyuszi eltöpreng, aztán mérgesen fölnéz. Na szórakozz a nénikéddel! Mostanában nem látni téged a társaságban, mondja az egyik hernyó a másiknak. Hát mi van veled? Tudod, begubóztam. A horgász háta mögött megszólal egy kibic. Na, van kapás, van kapás. Igen, morogja a horgász. Éppen az előbb fogtam egyet és bedobtam a folyóba. Miért? Méreten aluli volt? Ugyan, akkora volt, mint maga, csak folyton azt kérdezte, hogy van kapás, van kapás. Világot látni indul a széles szájú kisbéka, megy mendegél, találkozik egy sündisznóval, azt mondja neki, én vagyok a széles szájú kisbéka, hát te ki vagy és mit eszel? Én a süni vagyok és rovarokat eszem. Megy tovább a kisbéka, találkozik a tehénnel, én vagyok a széles szájú kisbéka, hát te ki vagy és mit eszel? Én a tehén vagyok és füvet eszem. Pár száz méterrel odébb a kisbéka meglátja a gólyát. Hát te ki vagy és mit eszel? Én a gólya vagyok és széles szájú kisbékákat eszem. A béka ijedten hunyorít, és mond, látsz itt olyat? Édesfiam, ha horgászni akartál menni, miért nem jöttél ide, hogy engedélyt kér tőlem? Hát mert horgászni akartam menni. Egy horgász a Bánki tóban fogott pontyok sokaságával dicsekszik társainak, az megkérdezi. És szerinted mikor érdemes ott horgászni? 1 és 2 között. És miért pont akkor? Hát, mert akkor megy a halőr ebédelni. A buta medvét megállítja a szemtelen nyuszi az erdőben. Szervusz medve, keresett a Feri. Milyen Feri? Kérdi gyanútlanul a maci. Hát aki a seggét az orrodra veri, mondja a pimasz nyúl is nevetve elszalad. Másnap újra találkoznak. Szervusz medve, itt volt a Feri. A medve megint megugrik, a nyuszi elmondja a csúnya szemtelen versikét és elszalad. Harmadnap, negyednap is megismétlődik a jelenet, és a medve már nagyon szégyelli, hogy mindig csúffá teszik. Elsírja a bánatát a rókának, mert tudja, hogy az nagyon furfangos jószág. Kutya harapás szőrivel, tanácsolja a róka. Ha legközelebb találkozol a nyullal, mondd neki, hogy kereste az Erik. S ő meg majd kérdi, hogy milyen Erik, válaszold azt, hogy akinek a seggét az orrodra verik, így aztán visszaadtad a kölcsönt. Jó, jó, nagyon jó, mondja boldogan a medve, és alig várja, hogy találkozzik a nyullal. Szervusz nyuszi, keresett az Erik. Tudom, mondta a Feri. Milyen Feri?
két atyafi bandukol a mezőn, egyikük azzal dicsekszik, hogy érti az állatok beszédét. Ekkor éppen egy megzavart nyúl akar elsurranni mellettük, és azt a másik atyafi a fülénél fogva elkapja, a nyúl ijedten kezd makogni. Na halljam, mit mond az a nyúl? Nem beszél ez most érthetően, hiszen fogod a fülét. Tévedni emberi dolog, mondja a sün, és leszállt a drótkeféről. Két meztelen csiga találkozik egy hatalmas éti csigával, irigykedve mondja az egyik. Na, megnézném, miből telik neki saját házra. Négyen horgásznak a Duna mellett, egy járókelő megkérdi, miért csinálják. Sportból, feleli az első. Szórakozásból, vágja rá a második. Én a jó levegő miatt, így a harmadik. A negyedik rájuk néz, csak ezután mondja. Speciál, én halat akarok fogni. Horgászok mesélik egymásnak izgalmas kalandjaikat. Az egyik ezt. Tavaly fogtam egy bolykát, és otthon betettem a kádba. Elhatároztam, hogy megtanítom szárazon élni. Az első nap egy percre vettem ki a vízből, a második nap már 2-re, és így tovább. Egy fél év múlva a pontyom már remekül élt a szárazon. A társaság egyik tagja megkérdezi, és most hol van az a ponty? Sajnos a múlt héten beleesett egy dézs a vízbe, és megfulladt. Bechamel a folyónál horgászik, barátja Karamell azt kérdezi. Mondd csak, hát nem fáj annak a szegény halnak, hogy a szájában azzal a hegyes horoggal kiráncigálod a vízből? Dehogy fáj, direkt örül neki. Örül? Hát ezt meg honnan veszed? Hát nem látod, hogy csóválja a farkát? Két barátnő beszélget. Soha többet nem megyek horgászni a férjemmel. Miért, mi történt? Eleinte szerinte túl hangosan beszéltem, aztán rosszul tűztem fel a csalit, aztán meg rosszul vágtam be. És aztán? Na, ez a legrosszabb. Ő nem fogott semmit, én meg 3 hatalmas pontyot. Az amatőr horgászt megkérdezik, hogy fogott-e már életében valamit, így felel. Még nem, de ennek a tónak az összes halát úgy megszelídítettem már, hogy mind a horgomról lesznek. A horgász ül a Duna mellett, és vár türelemmel, de mint hiába zsákmány nem akad, már resteledik, amikor elunja a további várakozást, feltekeri a damilt, leveszi a horogról a gilisztát, és vigasztalóan mondja neki, nem baj zsiga, legalább te fürödtél. Horgászok beszélgetnek. Tudjátok, ki volt minden idők legirigylésre méltóbb horgásza? Na, ki? Noé apánk, mert neki csak le kellett ülni a bárkája végében, és annyit horgászhatott, amennyit csak akart. Hát ezt meg hogy gondolod? Száll vele vitába az egyik társa, hiszen összesen 2 gilisztája volt. Pásli horgászik, arra megy pacal. Mit csinál szomszéd? Hát nem látja, halat akarok fogni a születésnapi vacsorámhoz. Gratulálok, hát ma van a születésnapja. Frászt, 6 hét múlva. Szevasz barátom, hát miért ilyen ideges? Hát mert horgászom. Azt hittem, hogy az nyugtat. Hát, de csak azt, akinek van horgász engedélye. A giliszta fiú kérdezi a mamájától,
Anyu, hát mondd már, hogy apu hol van? Hát, elment horgászni. A hajó töröttek a cseppnyi korallzátonyon élnek napok óta, és felváltva őrzik a végtelen vizet, egy alkalommal éppen a dadogós őrködik, és egyszer csak elkiáltja magát, ha, hajó! Az összes hajótörött vad üvöltözéssel ugrik a vízbe, és kezd úszni a tengerben. A dadogós még mindig mondja a magáét, ha jól látom, cápák közelednek. Nagyon jól megy a sorom, dicsekszik a teknős béka barátainak. Egy előkelő vendéglőben alkalmaztak, és mit kell csinálnod? Semmit az égvilágon, egész nap csak pancsolok a jó meleg vízben, aztán a fürdővizemet kimerik levesnek. Megint alig bírtam megmenekülni a cápától, panaszkodik egy tengeri hal társainak. Hát van ellene orvosság, vegyél a szádba egy adag algát. És? Az használ cápa ellen? Attól függ, milyen gyorsan menekülsz. És mondja Spenót úr, valóban olyan vizes a lakása? Hogy vizes-e? Ma reggel például halat találtam az egérfogóban. Két moszat beszélget a parton. Maga is moszat? Nem, nekem moszógépem van. A béka lány reszketve bújik anyja mellé. Mama, jaj, hát én úgy félek a gólyától. Mire a béka mama nyugtatóan. Használj anti-baby tablettát. Három gangster béka beszélget. Brek, brekeke. Az első béka fogja magát is, lelövi a harmadikat. Hát ezt meg miért tetted? Kérdezi a második. Hát azért, mert túl sokat tudott. Szörnyű sokba kerül ez a sportág, panaszolja egy horgászatársainak. Kiszámítottam, hogy egy kiló hal, amit fogok, 1000 forintomba kerül. Hát, ezen könnyű segíteni, tanácsolja egy régi jó barátja. Ne fogj egyet se, és akkor ingyen horgáztál. Vigyázz, nehogy bekapd azt a horgot, figyelmezteti a nagy hal a kis halat. Miért? Mert akkor megakad benned, a gonosz emberek kiemelnek, megpucolnak, meghempergetnek lisztben és olajban kisütnek, ez az egyik ok. És melyik a másik? Hogy én akarlak megenni. Melyik állat ragaszkodik az emberhez leginkább? A pióca. Tudja, hogy miért nem szeretnék hal lenni? Miért? Képzelje, ott az a sok vízibolha, ezek meg nem tudnak vakarózni se. Pisti, mondd meg szépen, milyen állat az a kolibri? Tanítónéni, kérem, a kolibri egy bolondos hal. Ugyan, kisfiam, hiszen a kolibri ágról ágra száll. Tetszik látni? Hát mondtam, hogy bolond. Káka úr elmegy látogatóba vadászbarátjához, aki büszkén mutogatja neki a különféle trófeákat. Bemennek az elegáns hálószobába is, ahol egy hatalmas medvebőr ágy elő van leterítve. Ezt a medvét, dicsekszik a vadász, ha már a marosi havasokban lőttem, fogait vicsorítva rohant nekem, a vállamhoz kaptam a puskám, életveszélyes pillanat volt, éreztem, hogy az egyikünk ott marad. Szerencse, hogy a medve veszett, mondja elmélázva Káka, mert te nagyon rondán festenél ágyelőként.
Vadászok beszélgetnek a kutyák okosságairól, egyikük így szól: tudjátok, nekem 3 kutyám van, egyszer hazafelé azt látom, hogy mindhárom az ágyban fekszik, persze jól elvertem őket, másnap amikor benyitottam, mindhárom a földön hevert, igen ám, de az ágy meleg volt, megint kaptak a szíjjal persze. Harmadnap hazatérve azt látom, hogy a kutyáim a földön ülnek és szorgalmasan fújják az ágyneműt, hogy gyorsan kihűljön. A múltkori vadászatom magam is meggyőződhettem arról, hogy a róka valóban milyen ügyesen rászedi a vadászt. És miből? Hát, egész nap a nyomában voltam a ravaszdinak, és csak amikor lelőttem, derült ki, hogy kutya volt. Találd ki, hogy lehet élő nyulat megfogni? Fogalmam sincs. Hát, menj ki a szántóföldre, ülj be egy gödörbe, és utánozd a répa növését. Az erdész tetten írja a vadorzót. Mondja, maga mit művel itt? Higgyel, erdész úr, én öngyilkos akartam lenni, de véletlenül a nyulat találtam el. Mi szükséges ahhoz, hogy valaki nagy vadakra vadásszon? Kérdik a híres vadásztól. Hát, mindössze 3 dolog: éles szem, nyugodt kéz és erős hang. Az erős hang, hát az meg miért? Hát, hogy meghallják, hogyha a fa tetejéről segítségért kiáltozom. Az egyik vadász dicsekszik a másiknak. Én 400 méterről is megcélzok egy nyulat. Ugyan, hiszen hát olyan messziről nem is lehet eltalálni. Mondtam én, hogy eltalálom. Kulhanek és Barbanek találkoznak, Kulhanek vállán vadászpuska van. Hát te meg hová mész? Zerge vadászatra indulok Dunapatajra. Te hisz Dunapatajon nincs is zerge? Nem baj, úgyis mindig mellé lövök. A vadász társaság visszatér a vadászlagba, egyikük izgatottan néz körül. Senki nem hiányzik? Nem, hangzik a megnyugtató válasz. A vadász felsóhajt. Akkor jó, úgy látszik valóban szarvast lőttem. Nyúlvadászatra csábítják itthoni barátai a Fekete Afrikából hazatért nagyvadászt. Nem megyek, köszönöm a meghívást, mondja az fölényesen, de én annyira megszoktam, hogy oroszlánokra, meg más egzotikus nagyvadakra menjek, hogy már nem is érdekel az a vadászat, amelyik nem jár életveszéllyel. Hogy nem jár életveszéllyel? Csattan fel valaki. Na gyere csak velem! A tegnapi nyúlvadászaton is úgy oldalba lőttem a sógoromat, hogy élet-halál közt lebeg. Csatak, a turista magyarázza barátainak. A legveszélyesebb dolog a medvével találkozni az erdőben. Fegyver nélkül egyszerűen nincs is remény a megmenekülésre. Ha az ember futni kezd, a medve még gyorsabban fut, ha az ember vízbe ugrik, a medve az utána, és ráadásul gyorsabban is úszik. Ha az ember fára mászik, a medve még gyorsabban mászik föl utána. No, és ha az ember elbújik? Kérdi valaki izgatottan. Hiába, legyint Csatak, a medve elbújni is gyorsabban tud. Mi az? Hát te töltény nélkül jársz vadászni? Hát de miért? Igen, kár a pénzért, hisz az eredmény így is ugyanaz.
Az okos és a buta majom banánt teszik, az okos majom le se húzza a héját. Mi az? Hát te meg se hámozod? Kérdezi a buta. Minek? Úgy is tudom, hogy mi van benne. Két kis hangya lát egy elefántot az erdő szélén. Maradj itt, súgja óvatosan az egyik, amíg hozok segítséget. Mire visszatért a társaival, az elefánt már nincs ott. Mondd csak, hát hol az elefánt? Eltűnt. Te, csak nem etted meg. Ugyan, dehogy is. Na ne tagadd, akkor mitől zsíros a szád? Az elefánt feleségül veszi az egeret, az anyakönyv vezető gúnyosan mondja. Na ennek a házasságnak se jósolok nagy jövőt. Az egérke szemlesütve végig simítja a hasát, és azt rebegi. Mit csináljunk? Most már muszáj! Egy fecske csapat vonul az égen Afrika felé, amikor megelőzi egy sugárhajtású repülő. Ennek milyen sürgős, mondja fejcsóválva az egyik fecske. Na hallod, hiszen ég a feneke. Egy vadász meséli a társaságban. Egy alkalommal az őserdőben letelepedni készültem egy datolyafa alatt, amikor mögöttem megjelent az oroszlán, egyre közelebb jött macska lépteivel, már a nyakomon éreztem a lehelletét. Szentég, és te mit csináltál? Mit? Felhajtotta maga a léromat. Az ősasszony lihegve ébreszti fel szunnyadó ősurát. Ébredj, segíts! Egy tigris behatolt abba a barlangba, amelyikben az anyám tartózkodik. Az ősférj egykedvűen néz rá. Ugyan kérlek, hát mit érdekel engem egy tigris sorsa? Hogy lehet az őserdőben fogni egy oroszlánt? Fogni kell 10 és 9 el kell ereszteni. Ma lett 5 éves a fiam. Gratulálok! Mondd, elvitted már az állatkertbe? Dehogy is, ha kell nekik jöjjenek érte. Petrence a nejével a vízilovat nézegeti az állatkertben. Látod, szívem? Fordul Petrence az asszonyhoz. Mekkora szája van, és mégsem szól egy szót sem. Az autóbuszra fölszáll egy ember hóna alatt egy 3 méteres krokodillal. A sofőr dühösen szól a mikrofonba. Tessék azonnal leszállni, vigye azt a dögöt az állatkertbe. A pasas udvariasan visszaszól. Ott már voltunk vasárnap, ma inkább moziba megyünk. Burgonya úr otthon ül, újságot olvas, amikor váratlanul felberreg a telefon. Burgonya úr, itt a kerületi kapitányság. Sajnálatos esetről kell értesítenünk önt. Egy tigris az állatkertben megtámadta az ön feleségét. És mondja, melyik állatkórházba kellett szállítani szegényt? A gyönyörű idomár nő a szájába vesz egy kocka cukrot. Doppergés közepette az oroszlán a szájával veszi át a cukrot a nő szájából. A poronmester a közönséghez. Hölgyeim és uraim, 1000 forint jutalmat kap, aki a produkciót utána csinálja. Egy dörgő hang a nézőtérről. Én? Csak előbb vigyék ki az oroszlánt. Mondja szomszéd magának, cirkuszi tehene van. Hogy cirkuszi? Ha meg tud pipálni. Ezt meg honnét veszi? Hát különben mitől füstöl az istálló? Két víziló beszélget az állatkerti medencében.
Tegnap az ápoló csúnyán összeszidott. Na, és mit csináltál? Mit? Hát, lenyeltem. A hasbeszélő artista meg a kutyája ülnek a Dunakorzó teraszán, arra megy egy nemzetközi impresszárió is megszólítja. Hogyan van, hogyan van? Meglepődve hallja aztán, hogy a kutya válaszol. Köszönöm, hát igazán jól vagyok. Az impresszárió lelkesen felkiált. Fantasztikus, hogy ez a kutya beszél. Megveszem, mennyiért adjál nekem? $1000. Ne adjál, könyörög a kutya, de a hasbeszélő kérlelhetetlen. Az impresszárió kifizeti a pénzt. Erre sértődötten megszólal a kutya. Hát jó, de esküszöm, többé egy szót sem szólok. Sírva megy a cirkusz igazgatóhoz az ápoló. Jaj, direktor úr, hát elpusztult az elefánt. Szegény barátom, hát így sír, hát ennyire a szívéhez nőtt ez az oktalan állat. Dehogy is, csak nekem kell a sírgödröt megásnom. Nem értem, hát egy ilyen vézna és gyenge férfit hogy vehettek fel tigris szelídítőnek? Ugyanis, ha a tigris ránéz, elmegy tőle az étvágya. Az elefánt bemegy a kocsmába, a csapos ránéz és megkérdezi. Mondd csak, hát neked valami bánatod van? Dehogy is. Hát akkor meg miért lógatod az orrod? A cirkuszi látogató megszólítja az egyik alkalmazottat. Mondja, maga az a híres oroszlán szelídítő? Nem kérem, én csak a sörényüket fésülöm, és a körmeiket pucolom. Szevasz barátom, nem jössz el velem ma éjjel a Maximba? Képzeld, a műsorban egy meztelen nő lovagol? Persze, hogy jövök, legalább 10 éve nem láttam lovat. A cirkusz igazgatónál jelentkezik egy úr a kutyájával, szenzációs számot mutatnak be, a kutya eljátszik hegedűn egy szonátát, elmond néhány góbé viccet, de a direktor csak ásítva legyint. A klasszikusokat unja a közönség, a viccek meg elcsépeltek. A kutya erre elmosolyodik és a melső praszliával a gazdájára mutat. Várja ki a végét, a gazdi tud ugatni. Két állatszelídítő beszélget. Mondd csak, hát mi történt veled? Eddig csak egerekkel foglalkoztál, most meg oroszlánnal lépsz fel? Muszáj volt. Tudod, a szemem már nem a régi. Két artista beszélget. Szenzációs számomban évekkel ezelőtt idomítottam egy oroszlánt meg egy bárányt, és együtt léptetem fel őket. Fantasztikus! És nem történt még baj soha? Baj, az nem. Csak néha vennem kell egy másik bárányt. A vidéki vándor cirkusz leglátványosabb attrakciója egy kivénült oroszlán volt. Egyszer előadás alatt a porondmester izgatottan rohant a direktorhoz. Nagy baj van, igazgató úr! Az oroszlán szelídítő revolvere produkció közben csütörtököt mondott. Na és, hát olyan fontos neki ehhez a fogatlan döghöz a revolver? Hát persze, hiszen ha abba hagyja a lövöldözést, az oroszlán rögtön elalszik. A cirkuszi alkalmazott izgatottan siet a direktorhoz. Igazgató úr, képzelje, megszólalt az oroszlánunk. Hoppá, pattan fel a diri. Akkor már sejtem, hová tűnt az idomárja. Öcsit anyukája elviszi a bűvész bemutatóra, ahol a nagy mágus éppen nyulakat változtat át macskákká.
Öcsi elgondolkozva mondja, anyuci, ha én bővész lennék, rengeteg csokit varázsolnék magamnak. Te mafla, mondja mosolygva a mamája, hiszen olyan sokat meg se tudnál lenni. Dehogy nem, mert magamat meg elefántá varázsolnám. Két férfi beszélget. Fantasztikus mutatványt láttam tegnap egy lovas artistától. A ló hátán ide-oda bukfencedett, aztán a ló alá csúszott, és a nyakába kapaszkodva vissza. Hát az semmi. Ezt én első nap csináltam, amikor lovagolni tanultam. A cirkusz igazgatónál cseng a telefon. Haló, direktor úr? Igen. Azért hívom, hogy szíveskedjék szerződtetni az új műsorhoz, rendkívüli produkciómban. És mit tud? Vicceket mesélni és szavalni. És ez magának rendkívüli? Dühöng az igazgató. Na hallja, egy kutyától? A cirkuszi impresszárióhoz beállít egy kopott szerény emberke, egy szamárral és egy macskával. Mondja, hát mit óhajt? Kérem, kezdi az emberke tisztelettudóan. Ezt a két állatot 4 éve idomítottam be. Szeretném, ha megtetszene nézni a produkciót. És mit tudnak? Hát a macska opera áriákat énekel, a szamár pedig zongorán kíséri. Ugyan kérem, hát az lehetetlen. Az emberke int az állatoknak, a szamár felnyitja a zongora fedelét, a macska pedig a tetejére pattan, és rákezdenek a virágáriára. Fantasztikus, kolosszális, világszám! Ember miért nem jött ezzel hamarabb, ha 4 éve kész van? Nem mertem, feleli szemlesütve az idomító, ugyanis van egy kis swingli a dologban. Swingli? Hát micsoda? Hát az, hogy a macska nem is tud énekelni, csak tátog, ugyanis a szamaram hasbeszélő. Öcsike megáll az oroszlán ketrec előtt. Mama, kérdi tűnődve. Vajon az oroszlánt is a jóisten teremtette? Kisfiam, hát persze. Képzelem, hogy félhetett közben. Két bank áll az állatkertben a majom ketrec előtt, nézik az egyik majmot, aztán megszólal az idősebbik bank. Te haver, szerinted hány éves lehet ez a majom? Hát, gondolom, olyan 7-8 éves. Megszólal mellettük a majomházőre. Ne nevettesse ki magát, fiatalember, hiszen ez a majom az apja lehetne. Öcsikét először viszik ki az állatkertbe, minden állatot megcsodál és figyelmesen hallgatja apukája magyarázatát. Az oroszlán ketrec előtt azt mondja a papa, látod, öcsike, ez az oroszlán az állatok királya. Ekkor Leo elkezd vakarózni, öcsike lelkesen mondja, látod apu, most az alatvalóival szórakozik. Cekker órák óta nézegeti az állatkertben a zebrát. Gyufa vár, majd megkérdezi. Mondd csak, hát mit tudsz ilyen sokáig bámulni ezen a zebrán? Hát azt szeretném megállapítani, hogy egy ilyen zebrán a fehér csík van fekete alapon, vagy a fekete csík fehéren. Pistikének azt tanítja a papája, hogyha gyümölcsöt eszik, a magot azt mindig ki kell köpnie. Másnap az állatkertben az oroszlán ketrecnél a gyerek eltűnődik. Mondd, papa, ha az oroszlán megeszik egy embert, mindig kiköpi a gombokat. Tisztelt közönség, mélyen tisztelt publikum, hölgyeim és uraim! Bemutatom önöknek a világ legkiválóbb állathang utánzóját. Nincs olyan állat, amelyet ne tudna tökéletesen imitálni. Lehet, hölgyek, urak, lehet, aki olyan állatot mond, amelynek utánzására a művész képtelen, 10 000 forintot vehet föl a pénztárnál. Tessék, tessék! Egy hang a nézőtéről. Olajos hal!
Hol lehet megnézni a zsiráfot? Kérdi az állatkert egyik gondozójától egy csapatnyi gyereket terelő asszony. Sajnos elkéstek, mert a zsiráfot csak 5:30 láthatják. Az asszony könyörögni kezd. Nem lehetne valahogy mégis 150 kilométert bumlisztunk a 18 gyerekemmel, hogy lássuk. És akkor... Mit? Ez a sok gyerek mind a magáé? Igen. Na, akkor várjanak csak, mindjárt hozom a zsiráfot, mert ezt neki is látnia kell. Egy idős hölgy azt kérdi az állatkerti őrtől, mondja kérem, ez a víziló hím vagy nőstény? Kedves asszonyom, feleli udvariasan az őr, ez csak egy másik víziló számára lehet érdekes. Pistike az állatkertben a csimpánzokat bámulja. Mama, nézd, ez a majom pont úgy néz ki, mint a házunkból a Petrezselyen bácsi. Ejnye Pistike, ilyeneket nem szabad mondani. Hát de miért nem? A majom az úgysem érti. Sétál a család az állatkertben. Papa, mama és öcsike. Papa, hát miért van az elefántnak kormánya? Nem tudom, kisfiam. Papa, hát a zsiráf csak lombot eszik, vagy a földről is le tudja legelni a füvet? Nem tudom, kisfiam. Papa, hát mit eszik a gólya a békán és a legyeken kívül? Nem tudom, kisfiam. A mama már elunja a folytonos kérdezősködést és rászól a gyerekre. Öcsike, ne gyújt már folyton apádat, mire a papa fejcsóválva. Csak hagyd szívecském, úgy tanul a gyerek, ha kérdez. Képzeld, hát szereztem egy görényt. És hol tartod? Hát bent a hálószobában. Görényt a hálószobában? Nincs ott nagyon büdös? Hát majd megszokja. Micsoda bolond élet a miénk, mondja az egyik moly a másiknak. Nyáron bújjunk bundába, télen meg a fürdőruhába. Sóska úr csodálkozva nézegeti az állatkertben, hogy a tigris meg az oroszlán is milyen szelíden engedelmeskednek az ápolónak, aztán az megkérdezi. Mondja, hát miért engedelmeskednek magának ilyen könnyen ezek a vadak? Van valami titka? Semmi. Elég, ha szigorúan a szemük közé nézek. Kérem, én megfizetem, nem nézne egyszer a feleségem szeme közé. Egy látogató azt kérdi az ápolótól az állatkertben, mondja, maga régen van itt az elefántok mellett? Hát csak kisegítek, én tulajdonképpen a majmokhoz tartozom. Hová rohan szomszéd? Megyek a vasüzletbe egérfogót venni. De hiszen tegnap vett egyet. Igen, de azt nem tudom használni, mert egy egér van benne. Móriczka állatkertbe megy a mamájával, megállnak a majomketrec előtt. A majmok szörnyű, illetlen dolgokat művelnek odabent, Móriczka megkérdezi. Igaz, hogy a majmok utánozzák az embereket? Igen, kisfiam. Na szép kis alakok járhatnak ide. Jaj, szomszéd úr, jöjjön gyorsan, svábogár van az előszobában. Keressen más szomszédasszony, én nem tudok németül. A vasboltban valaki egérfogót vásárol, az udvarias eladó megkérdezi. Mondja, hát becsomagoljam? Nem, majd ide küldöm az egereket. Felborult és kiömlött egy hordóbor a pincében, az egerek persze előbújtak és alaposan benyakaltak belőle, amikor már az egész társaság jókedvűen cincogott, kornikált, előjött egy kis egér, hegykén megtörölte a bajuszát és felkiáltott, huk,
Hely, hát hol az a macska? Hadd dogjam meg! Menekül az egérke az úton a macska elől, arra ballag a tehén, és éppen betakarja az egeret egy jókora lepénnyel. A macska dühös, mert keresi a kis egeret, és nem találja, de ekkor az egérke megmenekülés fölötti örömben kidugja a farkát. Ezt a macska észreveszi, elkapja és megeszi az egeret. Mi ebből a tanulság? 3 is van. Először az, hogy nem mindig ellenséged, aki szarik a fejedre, másodszor nem mindenki tesz jót veled, aki kihúz a szarból, végül a harmadik, aki szarban van, jó, ha fülét farkát behúzza. Retek bemegy a főpostára, és az ablaknál megkérdezi: Kérem, kedves kisasszony, nem kaphatnék egy kis elejtezett levélszekrényt? Mondja, hát minek magának levélszekrény? Tetszik tudni, Kalitkának, ugyanis vettem 2 postagalambot. Apa, látod, van itt egy hímnemű, meg egy nőnemű légy. Honnan tudod ilyen biztosan? Hát mert az egyik a pálinkás üvegre szállt, a másik meg a tükrön mászkál órák óta. A ló egy jókora citromot pottyant a kis veréb fejére, az egy kicsit megszédül, de aztán finom falatokat fedez fel a citromban, és örömében ugrálni kezd, vesztére meglátja a macska és bekapja. Mi ebből a tanulság? Aki le van szarva, az ne ugráljon. Képzeld, hogy mi történt az éjjel? 2 egér besúrrant a fali órámba, az óra egyet ütött, és a másik megmenekült. Anyu, jön ki a kamrából Pisti, egeret találtam a teás kannában. És mit csináltál vele? Utána dobtam a macskát, hogy kihúzza. A kukac a cseresznye befőttben. Tényleg jó dolog ez a szauna? Egészen felfrissültem tőle. Bújócskázik Piki és Cinci, az egérpár. Ha megtalálsz, ajánlja Cinci, megfoghatod a lábam, ha 10 percen belül rájössz, hogy hol vagyok, meg is csókolhatsz, és ha azonnal megtalálsz, azt tehetsz velem, amit csak akarsz, érted? És akkor most hunyd be a szemed, és én elbújok a sajtos doboz mögé. Egy maszek zöldséges kis táblát tesz a kirakatába. 100 forinttal olcsóbb a narancs, ha a héját nálam hagyja. Meglátja ezt a szomszéd madárkereskedő, és elirigyli az ötletet. Ő is kitesz egy táblát. 50 forinttal olcsóbb a sas, ha a héját nálam hagyja. Egy gyerek panaszkodik a tanítónak, hogy valaki reggel ellopta az ablakából a pintyet Kalitkástól. A tanító végignéz az osztályon. Mindenki itt van? Kórusban felelik a gyerekek. Igen? Akkor álljatok fel. Mindenki felállt. Igen? Az is, aki ellopta a pintyet? Egy vékony hang hátulról. Igen? Mondja, hát mivel foglalkozol mostanában? Hát, postagalombokkal üzletelek. Meg lehet ebből élni? Pompásan. Reggel eladom őket, és estére egy szálig visszarepülnek. Apu, eltűnt a kanári a kalitkából? Aha, most már értem, hogy a macska miért énekel. Kórász felelősségre vonja a madárkereskedőt. Maga tegnap eladott egy állítólag beszélő papagájt a feleségemnek, de a madár nem beszél. Egy kókot sem, annyit sem. A madárkereskedő elgondolkodik.
Nézze, uram, hát ez a papagáj 15 éves, a maga felesége meg legalább 50, szerintem nincs közös témájuk. Egy akszűz papagájt vásárol magának a madárkereskedésben, amikor kiválaszt egy zöld hím madarat, még aggódva megkérdezi, mondja, nem beszél ez a papagáj illetlen szavakat? Nem, de garantálom, hamar megtanulja. Kupola és a neje sétálnak a városligetben, egyszer csak egy galamb lepöttyenti a kupoláné írhabundáját. Mondd, Rezső, nincs nálad véletlenül egy kis papír? Van, de mit képzelsz, hogyan repüljek utána? Smirgli vesz egy szép sárga kanárit, a madár teljesen szabadon él a lakásban, vígan fütyör részik és a konyha szekrény szélén alszik éjszakánként, egy reggel Smirgliné sírva rázza fel mély álmából a férjét. Rettenetes, az éjjel valaki megölte a kanárit, csupa vér a konyha asztal, nem láttál a konyhában macskát, amikor hazajöttél? Nem, drágám, csak egy percig voltam a konyhában, amíg kicsavartam egy citromot a limonádéhoz. Lapu panaszkodik Bengének, nem tudok aludni a papagájomtól, egész éjjel az ajtó nyikorgást utánozza, mondd csak, hát mit csináljak vele? Hát, szerintem, olajoz meg. Mondd csak, hát mit szólsz a beszélő papagájomhoz? Ez beszélő? Hát reggel óta figyellek benneteket, és egy büdös szót nem szólt. Persze, mert most éppen haragban vagyunk. Egy bizonytalan vevő téblából a madárkereskedésben, és minden állatról kérdez valamit. A kereskedő egy szép zöld papagájt szeretne eladni neki. Ezt ajánlom önnek, mert nagyon tanulékony jószág. Garantálom, hogy 3 nap alatt megtanulja a kedves felesége nevét. Tudja mit? Akkor inkább az aranyhalak mellett döntök. Egy rendőr sétál fel alá a Baros utcában. Fent az emeleti ablakban megszólal egy papagáj. Pszt! A rendőr felnéz, mire a madár így folytatja. Te hülye egyenruhás, eredj a francba! A rendőr dühösen felrohan, hogy a gazdájától kérje számon ezt a pimasságot. A férfi meghallja a rendőrt, majd így szól. Kérem, önnek teljesen igaza van, ezt valóban nem szabadna mondania. Lejáratja az egyenruha tekintélyét, de kérem, bízza rám, majd én leszoktatom róla. Többet ez nem fordulhat elő. Másnap este ugyanott sétál a rendőr, amikor a papagáj leszól. Pszt! A többit már úgy is tudod. Mondja, doktor úr, hát tényleg olyan egészséges a pisztránk? Minden bizonnyal, legalábbis nálam még egyetlen pisztránk sem gyógykezeltette magát. Egy tyúkocska dicsekszik a Baromfi udvarban. Hát az én tojásaim mind első osztályúak, te meg csak vacak harmadosztályúakat tojsz. A másik tyúk fölényesen legyint. Baj bolond leszek, azért a rongyos 5 forint különbségért kificamítani a seggemet. A kakas fut a tyúk után a Baromfi udvar mélyén. Hülye tyúk, lihegi. Állj meg, hisz úgyis utolérlek. Jó, billegeti meg a farkát a tyúkocska. Csak még néhány kört futok, nehogy kurvának nézzenek. A háziasszony elmegy vásárolni, amikor megérkezik a villanyszerelő, becsengett, és a lakásból kiszól a papagáj. Ki az? A villanyszerelő. Ki az? A villanyszerelő. Hangzik most már a bosszús felelet. Ki az? A villanyszerelő.
Ki az? Az ember nem bírja tovább, összeesik. Jön haza a háziasszony, meglátja a földön, az ájult alakot rázogatja. A mester lassan-lassan éledezni kezd, felnéz. Ki az? A papagáj a lakásból. A villanyszerelő! Mondd, mama, hát az igaz, hogy a húsvéti tojásokat a nyuszik tolják? Igen, igaz, kisfiam. És az is igaz, hogy a tojásokból kis csibék kelnek ki? Igen. Na szép kis erkölcsök uralkodnak a nyulaknál. Mama, hát a kakas is tojik tojásokat? Nem, kisfiam. Nem akar, vagy nem tud. Papa, hát mondd csak, miért kukorékolnak olyan kora hajnalban a kakasok? Hát, tudod, hát igyekezniük kell, mert hogyha a tyúkok felébrednek, már úgysem juthatnak szóhoz. Lerobban a képügynök kocsija egy falu mellett, kénytelen szállást kérni valahol, a házban, ahová bekopogtat, csinos fiatalasszony él egyedül. Szívesen adnék helyet, de nem tehetem, mert magányos vagyok. Biztosíthatom, hogy gentlemannel van dolga. A nő erre mégis beengedi és szállást ad neki éjszakára. Reggel, amikor a képügynök föl kell, látja, hogy a fiatal asszony a baromfi udvarban eteti a tyúkokat, és mert egyre jobban tetszenek neki a menyecske izgalmas idomai, és egyre inkább sajnálja az elhalasztott alkalmat. Kimegy és évülve kérdi az asszonytól, aztán nem sok az a 6 kakas erre a 2 tyúkra? Az asszony gúnyosan néz rá. Ugyan, hát itt csak 1 kakas van, mert a másik 5 is gentleman. Pistike, mondd csak, hát miért mondják, hogy a tyúkok a legbutább állatok a világon? Hát, mert akkor tojnak legtöbbet, amikor úgyis olcsó a tojás. Mondd csak, hát hová viszed azt a 2 kövér libát? Hát, az anyósomnak. Tegnap azt mondta, hogy a fél életét odaadná egy libáért. Két papagáj tulajdonos beszélget. Hát az én papagájom 120 éves, mondja az egyik, mire a másik. Korához képest még elég zöld. A tanító meglátja, hogy kedvenc tanítványa, a 8 éves Mónika, a falu főutcáján terel egy kecskét, nyájasan kérdi a kislánytól. Hát te hová hajtod ezt a kecskét? Viszem a bakhoz hágatni. A tanító csodálkozik, hogy a kislányra bíznak ilyesmit. Ennyi? Hát nincs neked bátyád? De van, tanító úr, de az nem hál kecskét. Zellerék falun nyaralnak, egyszer, amikor a falu főutcáján sétálnak, egy kecske szalad feléjük, és körülugrálja Zellernét. Jenő, egy kecske? Visít fel az asszony. Ments meg, segíts! Mire a gyáva Zeller bosszankodva. Hát mi vagyok én, torreádor? Pesti kiránduló busz áll meg a hortobágyi pusztaság mellett. Juh, nyáj, legelészik ott, és a pestiek mindenféle kérdésekkel gyötrik a juhászt. Egyikük például azt kérdezi, ezek egész nap esznek? Bizony, nagyság, hisz más dolguk az nincsen. És mondja, hát sokat esznek. Hát, nem egyformán. A fehérek például 2-szer annyit, mint a feketék. Hát ez meg hogyan lehetséges? Csak úgy, hogy a feketék 100-an vannak, a fehérek meg 200-an. Nézd csak, hogy ez a tehén milyen szomorúan néz a világba. Akkor biztos ez az, amelyiktől tegnap azt a vacak savanyú tejet kaptuk.
Brokkoli elmegy látogatóba kertes házban lakó barátjához, Karfiolhoz, akinek 3 kutyája van, és mind a 3 Bodrinak hívják. Brokkoli értetlenül kérdezi tőle, mondd csak, hát miért hívod mindhárom kutyádat Bodrinak? Hát, hogy amikor szólítom őket, legalább egy oda is jöjjön. Ej, de fura disznaja van, szomszéd? Hogy lehet, hogy ennek csak 3 lába van? Hát mit gondol, csak nem teszek egyetlen bablevesbe egy egész disznót? A művésznő falusi háznál tölti a vakációt, és mert minden érdekli, egyszer már hajnalok hajnalán átmegy az istállóba, fogja a kis széket, a sajtárt és leül az egyik szarvas marha hátsó lábaihoz. Ekkor lép be a gazda. Nem is csodálkozik? Kérdi büszkén a művésznő, hogy tudok fejni? Én nem, de mit szól majd ez a bika? Zsan, altassa el azt a tehenet. Miért, uram? Hát, mert aludtejet akarok inni. Köszönöm szépen a figyelmet. Hogyha esetleg támogatnád a csatorna működését, akkor írj nekem akár egy smiley-t, esetleg oszd meg ismerőseiddel ezt a videót, vagy iratkozz fel a csatornára, esetleg lájkolj vagy hype-olj. Köszönöm szépen, jó pihenést kívánok!